az nagyon vicces volt megfigyelni, hogy ugye egészen Alekosz Tiszás elővirágzása előtt. Alekosz volt a legbolondabb, ugye, sőt, neki ugye volt az az ügye, és azért nem hívják, hanem ott volt, és azért nem hívják többet ezekben a műsorokban, mert hogy nagyon csúnyán viselkedett az akkori barátnőjével állítólag, akkor még nem néztem ezeket a műsorokat, most már, na mindegy. Szóval, hogy csúnyán beszélt vele, meg hogy agresszívoskodott, meg, tehát, hogy ilyen nem volt túl szimpatikus karakter, és hát a Redditen, hát a legtöbb feminista, nővédő, minden, hát ez az Alekosz, ennek el kell tűnnie. Mit képzel magáról? Ez egy tahó féreg, és akkor előbújt, hogy ő tiszás, és azóta nem hiszed el, de jó fej lett. Jó fej, meg ilyen vicceske, meg ilyen kis kedves. Jó, hát a meg ilyen cuki. Reddit feministákat már az sem érdekli, hogyha valakit csattal ütnek otthon.